Közeledik az advent. Csöndesség és lelki összeszedettség által szeretném felkészíteni a szívemet az Úr Jézus eljövetelére, egyesülve a legszentebb szűzzel, követve őt hűen a csendesség erényében, amellyel elnyerte magának Istennek a tetszését. Bízom benne, hogy az ő oldalán kitartok ebben az elhatározásomban. A szűzanya megtanított, hogyan készüljek fel karácsony ünnepére. Ma a gyermek Jézus nélkül láttam őt. Azt mondta, leányom, törekedj a csendre és alázatra, hogy Jézus, aki szüntelenül a szívedben lakik, kipihenhesse magát. Imádd őt a szívedben, ne lépj ki bensődből. Kérni fogom számodra a benső életnek ezen kegyelmét, hogy bensődet el nem hagyva, külsőleg minden kötelességedet még nagyobb pontossággal teljesíthesd. Szüntelenül maradj vele a szívedben, ő lesz erőd, a teremtményekkel csak annyiban érintkezz, amennyiben szükséges és a kötelességeid megkívánják. Te az élő Isten kedves lakóhelye vagy, ahol ő mindig szeretettel és örömmel tartózkodik. Isten élő jelenléte, amelyet mind élénkebben és világosabban megérzel, meg fog abban erősíteni, leányom, amit most mondtam neked.